Sziasztok, Király Balázs vagyok, és amint ígértem, az egyik igen rövid videó leírásában lesz Mester MC is, és most egy kicsi Sky PvP-t fogok játszani. Majd lesz Hunger Games is, meg lehet, hogy Redstone Craft, csak az a baj, hogy egy videóban 15 perc férhet bele. Na mindegy, kezdjük is. És Sky PvP 2 az a legjobb. Igen, amit láthatjátok, vannak ilyen fura kis lépcsők itt, és PLS, adj nekem dinnyét. Te meg adj nekem. Adj dinnyét. Hát nem ad. Mindegy, itt tudtok venni ilyen armorokat, de arra még én sem jöttem rá, hogy lehet megnézni a pénzedet, hogy mennyi van. De annyit tudok, hogyha megölsz ellenséget, akkor ugye kiírja, hogy mennyi pénzed van. Hát ez nem volt valami értelmes, és itt vannak a cuccok, ezeket még be kell, hogy töltse. Igen, ennyi lenne itt ez a kis vásár, és itt el tudsz például Bazsi 1-hez, nem, Bázis 2, Bázis 1, és ilyenekhez, és kezdjük a Redstone, Sky PvP-t. Futás! Úgy, hogy beteszem a beállítások, nyelv, ja, ok, majd később. Fuss, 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 jaj! Ne, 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 meghaltam. Na igen, ez a baj a Sky PvP-vel, hogy nagyon hamar meghalok. De ott viszont van bóv, ezek meg le fognak támadni. Mi volt ez? Oda fel kéne menni. Oda fel kéne menni, de hogy? Jaj! És megint, ezt nem hiszem el. Nem. Csak oda fel szeretnék menni. Nem, akkor az a másik oldalt lesz. Aha. De ott meg van egy szordos. Na mindegy, megyek. Fuss az életedét. Fuss az életedét. Kellene. Hú! Mi volt ez, valami családos ugrás? Vegyük fel az armort. Úgy, már van armorom is, az jó. Itt van potion. Ó, a szeltig. Jaj! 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 Bocs, hogy visszajöttem a spawnra, de félek. Félek. Amúgy igen, ez a trükk az ilyen armorosoknak, hogy oda beállnak enchantott karddal, sőt, ott menősködnek. Úgy látszik, túl kemények vannak. Engem nem tudsz megnyugni. Jó, menjünk egy másik Sky PvP-re. De most kitezni fogok. Most kitezni. És itt van a paintballt, azt még nem próbáltam ki. Kit PvP, kit PvP. Ebba.
Jaj, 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 jaj. Észrevettek? Na. Milyen arma? Ja, igen, gyémántsisak. Egy házikó, oda be kéne menni. Ja. Felveszem a fényerőt. A videóban is. Fogfest. Fényerő maximum. Úgy. Most már remélem ti is valamit láttok. Iron Pants. Ezt fel is veszem. Most szerintem megérte, hogy ide bejöttünk. De kellene. Tudom, hogy van fakardom, de az nem ér olyan sokat. Most így. Így. Úgy. Oda fel. Úgy. Rendben. Elnézést, de én most fel szeretnék menni a toronynak a tetejére. Meglátjuk, hogy mi lesz. És az a fura most az egészben, hogy nem laggol a mesterrendszér. Úgy, nem úgy. Innen hova? Oda? Na, ajj! Jó, lejövök a... vissza kell lennem spamra. Spam, na. Don't move, okay. Köszönöm szépen. Ok. Benéz. Ugorj a vízbe. Rendben. Jéj! Innentől már PvP. Új. Ez mégiscsak egy picit veszélyes volt. Menjünk. Hús. Igen. Hány percnél járunk? Itt 9 percnél. Ja. Akkor még belefér 6 perc. Oké, vissza. Akkor hát megmutatom a Hunger Games-t, igen. Hunger Games 2. Jaj. What? Én ezt nem értem. Hogy arra kell venni. Ok.
Tan, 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 de. Oké, már kezdődik, ott már nem van. Már az is van. Ott is. Ott is. Akkor redstone craftozni fogunk, nincs más ötletem, azt majd egy másik videóban mutatom meg. Igen. Igen. Itt PvP. Ó, bújócskát, azt még. Hunger Games. HG2. Ja, hogy ez az Arena 9, értem. Miért van itt János feje? Meg Norbió feje, meg a Pankix feje, na mindegy. Controlling Arena. Ez az! Csak jöjjön valaki más is. Ja. Még van 3 perc, nem baj, ezt végig videózom. Mondtam a kapcsolatot, és kezdjünk el egy kis survival-t is. 3 perces survival. Az úgy szép, nem baj. Nem láttatok semmit. Ja igen, de láttatok mindent, mert ez amúgy mesterem cím. Igen. Kérem szépen vissza a swordomat. És ebben a részben megpróbálunk eljutni az Enderbe. Reméljük itt lesz közel. Hány percre járok? Tudjátok mi? Leállítom a videót, sziasztok! Én Király Balázs voltam, majd folytatjuk ezt a survival-t is, ahol legyőzzük az Ender Dragont.